Játék. Játékokra? Igen. Szuperbiciklit és újságkiportó lennék. Cukörkutat. Kémcicot. Te mit szeretnél? Kocsit. Vennék belőle egy kisebb buszt, amit felosztana egy három részbe, és az egyikben lenne egy tár, és egy olyan szoba, amiben székek lennének, és egy okostábla, és egy olyan szoba, amiben pedig néhány számít. Végtelen kívánságot vásárolnak. Lapabíró versenyek. Sugárrájtás cipőt, amivel És te mire költenél 3 millió forintot? Vennél egy 2 méteres képátlójú 4K UHD tévét? Vagy egy 5 év körüli családi használt autót? Esetleg eltöltenél 2 éjszakát a Széchenyi téri Four Seasons Hotel elnöki lakosztályában? Mindegyik mellett szólnak érvek, nekünk azonban jobb ötletünk van. Lepjük meg karácsonyra egy egész falu gyerekeit a jobb élet, a tanulás és a tudás lehetőségével. Lucfalva egy 600 fős település a Cserhát-Lankái között, ahol 2000 óta működik a tanoda, amelynek célja, hogy iskolaidő után tartalmas, felzárkóztató foglalkozásokat, szaktanári segítséget biztosítson a falu diákjainak. A tanoda munkatársai emellett a családokat is képzik, egészségügyi szűrővizsgálatokat végeznek, közös összejöveteleket, programokat kínálnak. 2 éve azonban az önkormányzat nem újította meg a bérleti szerződést, így a tanoda fedél nélkül maradt. Átmenetileg a Lucfalvi iskola egy termében és folyosóin tovább tudott folyni a munka, ám hamarosan innen is menni kell. Célunk egy állandó ingatlan vásárlás a Lucfalván, ahol a megcélzott 3 millió forintból már az igényeket kielégítő házat lehet vásárolni. Amennyivel több pénz gyűlne össze, úgy a felújításra, bebútorozásra is maradna. Egy 4 fős család Budapesten átlagosan 20 000 forintért vásárol élelmiszert egy hétre. Mi ennek szeretnék kérni a felét, és nem hetente, csupán egyetlen egyszer, hogy ezzel a lehető legnagyobb értéket adjuk meg a gyerekeknek. A tanulás, a tudás lehetőségét, esélyt a jobb, boldogabb életre. Köszönjük! Támogass te is a Lucfalvai tanodaépület megvásárlását célzó akciónkat.